Svájc alsóvárosi állomáson, vártam a vonatra, ott egy izzó nyár volt, minden izzott és kiégett, és akkor egyszer csak körözött fölöttem egy galamb. Két-három kört csinált, és leszállt rám, hegyes csőrével szájon csókolt. Még ma is vérzik tőle a szám. És azt mondta, hogy Varec Alci, te nagyobb leszel, mint Archimédes. És akkor utána elszállt a nap felé. Na és ha egyszer a galamb nekem azt mondta, nagyobb leszek, mint Archimédes, akkor nekem érdemes volt föladni a polgári célokat, és erre az algebrai pályára állni. És így lettem azután algebrista. Na, a Leninnel meg a jelenésem a Néva partján volt. Ott sétáltunk egyik délután, pár napot voltunk Szentpéterváron, és egyszer csak egy nagy skizma, hasadás. Ketté hasadt az ég, és megjelent a Lenin-elvtárs. És mondta nekem, hogy Varec Laci, a bolsévikok legnagyobb hibája, hogy téged nem öltünk meg rendesen. Mert akkor még mindig hatalmon lehetnénk. Mert én roppantottam össze őket az algebrai abstrakció markába. Ebben igazat mondott a Lenin. Akkor még mindig hatalmon lehetnének, de velem is kikezdtek, és én azért őt összeroppantottam. Mert nekem csak a bokámig ér. A Lenin is, meg a Marx is a bokámig ér. Sőt, még az oldali szociális csak a bokámig ér. Igazat mondott a Lenin abban is, hogy majd az anyja újra terhes vele, és majd visszajön. És megöl megint. Vagy megöl rendesen. Ez is igaz, mert a legmélyebb vágy a rablógyilkos vágy. És persze, hogy ilyen emberek mindig újra fognak születni. Akkor azt mondtam neki, hogy téged akárhányszor újra szül az anyád, mondd meg a kurva anyádnak, ez mondjuk stílus alatti, de így mondtam neki, hogyha téged 100-szor újra szül, én téged 100-szor megöllek. A valóság, az igazság az, hogy ő megöl engem a valós térben, én meg megölöm az eszmei térben. Az eszmei térben így összeroppantottam, meg a transzcendens térben. Szent Vareca, kefél a Hentesbolt kövezetén. Justícia, a magyar bíróság, az egykori igazság eszmény, kefél a Hentesbolt kövezetén. Partnere a láncfűrészes gyilkos, államosítással jutott a Hentesbolthoz. A justícia segítette, hogy törvényes mészáros legyen, mivel jogerőre emelte a népírtást, a teremtő termelő nép kiírtását és kimérését. És most kefélnek önfeledten, mert a Hentesbolt jól jövedelmez. Az egész ország. Minden zsebbetettek, mindent a zsebükbe. Justícia a kiírtás gépezete. A fegyveres erők csak foganyosítják a jogerős népírtást. Justícia miért nem boldog? Vágat a sikamlós, a szép parasztlány agyának velejétől. Mert megsemmisítette a parasságot, és annak a veleje attól sikamlós neki a vágat, ami kell, hogy kefélni tudjon. Önfeledten élvez, mélyebbre élvezni akarok. Suttogja a láncfűrészes fülébe. Jaj, jó, de finom, szeretlek édesem. Jó kis üzlet ez neked is, hogy jó kis üzlet nekik, amit őt országos rablógyilkossága megszertek. Sikít, nyüszít, vonaglik, dobálja seggét, hullámzik, domborzata. Jaj, de jó, ó, anyám! Meghalok, olyan finom. Áramlanak nedveitől iszamós a kövezet. Keveredik a szép parasztlány vérével, agyának velejével. Vérének gőzétől telített a levegő. A kiírtott nép vérének gőzétől. Részeg a láncfűrészes. És kedvese is. A vér gőzétől. A gyilkos kétől. Így jutnak el az orgazmusig. Jaj, Istenem, élvezek! Sikítják mindketten. De nagyot élveztem. Jó ez a hentes üzlet. Ez a láncfűrészes gyilkos, az allegóriája a magyar államnak, meg az egymás szemű féreg is a magyar állam allegóriája, a Varecaság.
A legnagyobb szerelmem a Rubin ajkú algebra. Engem annyira mélyen megfogott az algebra. És akkor volt ott egy Povarov tétel, ami nekem különösen tetszett. És amire én építkeztem is. Arra írtam több dolgozatot a belgrádi kiadómnak. És akkor később a repedéseket vettem észre a saját tételeimen. Akkor még mélyebben megnéztem, és láttam, hogy ez a Povarov tétel, amire építkeztem, hibás. Vagyis volt egy téves része. És én akkor azt a hibát megtaláltam, és kijavítottam, és megadtam a helyes tételt, amit azóta Povarov-Varetta tételnek neveznek. Ezt Varsóban találtam meg. A vitám nekem a Bolyai Társulattal és a Schmidt Tamással, a Schmittecskével nem ezen volt, hanem az algebra könyveben. Ők az algebra könyvemet támadták meg. Engemet avval vett föl a Kalmár akadémikus, meg a Turán akadémikus aspiránsnak. Az én algebra könyvemmel, avval a témával. És ők voltak a matematikai lapok szerkesztői, illetve főszerkesztői abban az időben. És akkor én megcsináltam a munkát, az algebra könyvet, amit én tartani tudok, és akkor ők megtámadták. A Schmittecskén keresztül, fölbérelték a bérgyilkos Schmittecskét, és megtámadták. Nem az volt a baj, hogy megtámadták dolgozatokban, mert nekem eszmei túlhatalmam van. És én nekem az magas labda volt, amit én lórúgás erejével lebasztam. Nem az volt a baj, hogy megtámadták, hanem hogy amikor látták, hogy én milyen erős vagyok, akkor amit én válaszoltam, azt nem jelentették meg. Az én válaszdolgozataimat nem jelentették meg. És akkor még a piszkos munkájuk, a piszkos hosszú kezük, ezeket a polémia részeket én meg akartam jelenteni Debrecenben. Hogy majd ott megjelenni. Beépítettem egy dolgozatomba az összes polémiát. És azt meg kiheréltették. Egyszerűen kihagyták. A szerzőt figyelmen kívül hagyták, átírták, kiherélték a dolgozatomat. A bekötött szemű kurva, a bíróság, ő elismert, hogy tényleg kiherélték, és jogsértést követtek el. De a jog következményt nem ítélte meg, hogy állítsák helyre. A kiherélt részeket állítsák helyre, hogy akkor bomlott meg az agyam. Amikor nem állították helyre. A vita élesedett, és akkor írtam nekik, hogy a kurva anyátokat, és akkor eljöttek ide a főiskolára, és az én leveleimből egy köteget letettek a főigazgató asztalára, hogy egy docens ilyet nem mondhat, hogy a kurva anyátokat. Ezért azután jöttek a következő perek, és akkor utána végén fölmondták állásomat. Akkor haltam meg. Akkor aztán nem volt Isten. Nem volt Isten, mert meghaltam. És akkor 13 évet a kriptában imádkoztam. Mélyítettem a gondolkodásomat. És 96-ban újra lett Isten, mert föltámadtam. Na, itt bolyongtam 13 évet. Mint a nagy ókori előképem, a názáreti Krisztus, a pusztában 40 napot. Ott mélyítette a gondolkodást. Én meg itt, 13 évet itt gondolkodtam ebben az erdőben. Itt bolyongtam és itt jártam. Érleltem a nagy bosszúművemet, a költészetemet, mert akkor már terhes voltam vele. 83-ban lettem terhes, amikor megöltek. Amikor a transzcendens térbe kerültem, és akkor terhes lettem a költészettel. És itt 13 évet hordtam ki.